Nem utalom ki őket, nem akarok kifejni. Andera Natishan, stranger. I am Athras. I hope the others have not been too harsh in their treatment of you. Semmi baj, That megértem. is very generous of you. Most would assume we are unkind as a rule, and that is not the case, especially not to a Grey Warden. But we have lost much, and it is easy to forget simple niceties at such a time. I understand you will search for the wolves in the Brazilian forest. I would join you, but Zathrian has forbidden me. Mit tiltotta? We are banned from entering the forest now. I have more cause than most, but I will not disobey my keeper. No. Miért akarsz az erdőbe menni? I suppose there's no harm in telling a fellow elf, but surely you have greater concerns than any problem of mine, no? Most már mondjad. Meggyőzést nem terhelsz vele. Well, perhaps you could help me with it. I would certainly appreciate anything you could do. My wife Denilah and I both fought the werewolves in the ambush. She was injured so gravely, the curse spread rapidly in her. Zathrian fought hard to ease her pain, but there was little he could do. And though he says that Denilah is dead, he will not let me see her body. I am beginning to believe she became a werewolf, and that it is being kept from me so I do not go chasing after her. If I could just know if Denilah is alive or what happened to her, then I could be at peace. Az erdőbe megyek és megkeresem. I have an amulet made by our craftsman. It's not much, but I would be happy to give it to you in return for any news. Nem akarom kirabolni őket. Majd itt kifelé. Hát mi? Farkas Isten. De... Jézus. Ezeket az elszeszedem. There are Not places me where those either. horns bring huge prices. Can cure diseases, so they say. Who comes? Oh, I beg your pardon, stranger. I was so busy attending to the Hala, I did not hear your approach. Mi az a halla? They are the noble beasts that pull our Aravel. What humans call land ships. They are our companions and our guides. Úgy hangzik, mint barátok lennének. That is exactly what they are, in fact. We ride the Hala, but never with reins or a saddle. It is the Hala who decide where to lead us, and our privilege that they take our Aravel with them. In return, it's the herder's job to speak to the Hala and care for their needs. It's a bond of friendship, and not servitude. Ezt miért választottatok el a többitől? I fear she may have been bitten during the werewolf attack. I have tried speaking with her, but she is too agitated for me to understand. Majd én This beszélek would not vele. affect her as it would us, but it would still be lethal. And it may prove contagious to the other Hala as well. I can find no wound on her, but if she's truly ill, then I will have to put her out of her misery. For her sake, as well as that of the others. Hát segíthetek valamiben? I don't know. Do you have any skills that might help her? If you do, I would be grateful. Próbáljuk először megvizsgálni. Nem, először nyugtassuk meg. Yes, that's it. She's calming down. That's it, love. Be calm. Mondtam, hogy kell Tell me what talentozni rá. troubles you. Ah, I see. It is her life mate who is sick, not her. He was bitten on the leg during the attack, and she fears greatly for him. I
did not realize another hollow was injured. This will allow me to prevent the sickness from spreading to the entire herd. Masiranus, thank you. You have done my clan a great boon this day. I will Na, always be grateful for your help. meghálálhatod, hogy beállsz a seregbe. De azt mikor fogja elmondani amúgy? Nekem úgy látom, hogy kb. Mindenhol voltunk. Ugye ebbe a kis táborba. Úgyhogy kb. Majd mehetünk is. Ezt így van. Jó. Ja, szerintem minden részén voltunk már. Szerintem beszéltünk is mindenkivel, akivel beszélni lehetett. Nem akarom kilútolni az arcok előtt, mert egyébként gyanakúak velünk. Nem fog tudni felmenni. Na, akkor menjünk is tovább. Előtte mentek egyet. Jó sok sztori volt most itt. Itt lore ügyileg. Jó sok mindent megtudtunk. Vagyunk az erdőbe. I shall do it. Már is látom rengeteg enemi. It shall be done. Gyertek. I shall do it. Markasok, sima vért markasok. Közben figyelni kell a fákat is. Hogy volt náluk ez úgy? Na mindegy, ez Tomb Raider 2 óta egy talány, hogy a állatoknál hogy lehet nem állati eredetű loot, mint például töltény. Követ. Nem annyira vonhat rá a fagyasztás. Úristen, Alistair, ez pont olyan ruhában van, mint te. Ezt tiszta is szokták. As you say. Ezt majd a Liliana-nek oda lehet adni. The Watchwolves have spoken truly, my brothers and sisters. Nem. Another of the Gaelish come to put us in our place. Come to make us pay for our attack. Lényegében igen. Nem vagyok pagonyászak szolgája. Do you take us for fools? We know you come from their camp outside the forest. No doubt the old keeper himself sent you. Ott van rajta tetoválás. Speak to Swift Runner. I lead my cursed brothers and sisters. Turn back now. Go back to the azt nem Gaelish lesz. and tell them that you have failed.
Tell them we will gladly watch them suffer the same curse we have suffered for too long. We will watch them pay. Próbáljuk meggyőzni, hogy inkább beszélgessen velük. Was it not Zafrian who sent you? He wishes only our destruction, never to talk. Nem találhatnánk békés megoldást? The time for peace is long past. There will be no peace between the elves and we who are cursed. Többet kell tudnom a fehér agyar nevű farkasról. Witherfang is the first and the eldest. This forest is his home, and you will never see him, if you are lucky. Szeretnék tárgyalni vele. I know why you seek him, and it is not to speak. We are done speaking. De nem áll. Run from the forest while you can. Run to the Dalish and tell them they are doomed. Jó, megint meggyőzés. Nem akarok harcolni, de hát ránom sincs hová. I do not wish to fight you, but our enemy has sent you to us, and now you force our hand. Come, brothers and sisters! Swift Runner calls you to battle! Drive this invader from our midst! Én nem akartam. Enough! The forest has eyes of its own, and it shall deal with you. You have been warned. Na jó van, jó van. Menjünk itt először kint egy kört. Don't give them the advantage! Let's have at it! Jó, bocsánat, Alistair. Mondhattak megfagyasztom is így. I still remember my first battle. Take that! Nice swing. Watch out! Meg vannak ezek vesztek. It is begun. As you say. I shall do it. Akkor azt mondom, hogy először menjünk így egy kört, aztán belső réteket is megnézzük majd. There! More of the fiends ahead! Jézusom! It is begun. Careful! Wipe them out! Megütöttünk egy népet. Ez rám bírod még. No mercy! You will learn to Ja, fear hát me! jó, ez így For jó. the fool pay! Nem tudunk, aztán szintet lépünk vele. I shall do it. És mindent az erőre pakolunk neki, hogy végre odaadhassam a izéket. Tényleg? Való Jézus. Jézus. Na. Hát kezdjük ott azt, amit
Ő is elkezdett. Shield volt. Oké. De ott maradtam. You'd think they would run away more. Milyen ajándékok voltak náluk? Egy sírkő. Sírkövet látsz modellt, kényelmetlen érzéseket ébreszt benned. Elmész a sírkőkkel. Oké. Ja, nem tudok ezen átmenni. De vicces lett volna. Na szép, na szép! Vadpadégon. Kifényesek ezek az erdők. Nem. Kell... Nem is kell neki több. Nagyon helyes. Very well. Felvesszük. Így. Jó, akkor néztem meg, merre menjünk. Hát valószínűleg így lefelé. Gondolom. Jézus, meg ez a vérfürdő. Volt ez a vadállat. Nézzétem először a hátét, de nem mondja olyan helyzetek. Nem akarlak itt ilyen kényelmetlen kérdések elé állítani, de hát ez én is csak. Very Nem, well. nem tank vagy véletlenül. Hol az értelmű tank? As you say. Nem akarom ezt így, de... Kimondani? Ki kell, akkor ki? Come, let us end this! I love this game. Now we get our hands dirty. Quickly, we must fight! Let us end this! Van egy pár ilyen fa. Hiába, mert én is vagyok. Jó, fej. Ja, a What hangja nagyon manner fura. of beast be thee De amúgy that nem. comes before this elder tree? Viszont nagyon menő, hogy rímekbe beszél végig. Hogy beszélsz? How do I speak? The same as you. I form the words and sound them true. Now I have answered a query of thine, but thou hast yet to answer mine.
Nem fogsz megtámadni, ugye? Ah, thou speakest of the others, how filled they are with hate? I apologize on their behalf. They cannot control their fate. Allow me a moment to welcome thee. I am called the Grand Oak, sometimes the Elder Tree. It rhymes? 'Tis a rhyming tree. One can only imagine what manner of spirit is involved here. And unless thou think'st it far too soon, might I ask of thee a boon? Miért beszélsz rímekben? I do not know. Why dost thou not? Thy words seem plain, a mundane lot. Perhaps a poet's soul's in me. Does that make me a poetry? Költőipa vagy, világos. It was but a simple jest, a jibe to entertain my guest. Annyira ilyen Tim Burton-os vibe-on van ettől a fától amúgy mindig, akárhányszor találkozok vele. Mi vagy te tulajdonképpen? I am an elder oak and nothing more. Though once I dreamt of a time before when I roamed the world and howled with pain, not of this world, but twixt and twain. Perhaps I was a spirit then, a wandering thing drawn to this glen. But then that spirit joined with a tree. Since then, a tree is all I be. Vannak még hozzád hasonló? There are many just as I, but mad they are, I shall not lie. A spirit trapped within a tree, no mouth to scream or eyes to see. A cage of bark, a prison wood, a thing of rage where nature stood. So twisted sylvan they become, but I am not the same as some. I accept my fated oaken home. I feel no need to rage and roam. Nem szeretnék tudni erről az erdőről. I can only speak to what a tree may see. It may not help you, but it is enough for me. Miért hívják ezt breciliai rengetegnek? That is but a human name, one placed upon this land their claim. A claim they stole from ancient elves, whom they first killed, and were killed themselves. Mi történt itt? Mitől vált ilyenné az erdő? A great war, perhaps, I cannot tell. I was not here when it befell, but many deaths here, all the same. And with the deaths, the spirits came. The spirits entered corpse and tree, and most went mad, as thou canst see. The forest had a spirit of its own, from back when its first seeds were sown. Perhaps she died of grief that day, or perhaps she simply went away. Or perhaps the wares are the ones to blame, for the day she left is the day they came. És hol találom fehér agyar búvóhelyét? In the center of the forest the wares do dwell, or so go the tales my fellows tell. But they cannot be followed there. The forest doth protect the wares.
Miért védelmezik őket a fák? Perhaps wares use magic to command the trees. All I know is they move as they please. És másképp is eljuthatok az erdő közepéig? Perform the boon as I ask, and I shall reward thee for the task. I have but one desire, to solve a matter very dire. As I slept one early morn, a thief did come and steal an acorn. És vissza akarod kapni, gondolom. All I have is my being, my seed. Without it, I am alone indeed. I cannot go and seek it out, yet I shall die if left without. Szomorú. Nagyon segítek neked. Go to the east to find this man. I shall await. Do what thou can. No quarter shall be given. It shall be done. Nézd meg, itt várta, hogy végigbeszéljük ezt a 400 évet. Mit csinálj? Nem csak is gyorsan. Való? Azért. Táborhely meglepő népnek tűnik, a sátrakat és fekhelyeket lövedék borítják, ám épp és száraz valamennyi. Oké. Tűzrakóhely felett füst szállunk, a hamu alatt még iszik a parázs. Táborlakóknak semmi nyoma. How odd. A camp with no campers, complete with fire and warm blankets. Rather inviting, would you not say? Inkább gyanús, mint hívogató. Nem érzel veszélyt, de furcsalod a tábor elhagyatottságát, ha átkutattanál sikerül kiderítened, mi történt itt. Nézzük a sátrat. Benézel a sátorba, itt meglepve tapasztalod, milyen hívogató, tiszta, de üres. Milyen jó is lenne kinyújtóztatni a tagjaidat oda benn. The elven hunters didn't set this up. How strange. And yet it all just seems so friendly. I want to do nothing but remain. Nem, itt nem maradhatunk, mennünk kell. Minden erődre szükséged van, hogy kifordulj a sátorból, konok ellenállás a dacára, hullámként csapát rajtad a kimerültség. Tűzrakóhely. Megvizsgálod a tűzrakóhelyet, a tüzet jó pár órája nem élezgették, a panelt látványok különös már hipnotikus hatást gyakorol rád. I'm surprised that fire hasn't burned out. We should tend it. Is there a stick about? I am tired. Ráj, el kell mennünk innen, de azonnal. A tűz melege tovább apasztja erődet, ahogy elfordulsz, a csontodig hatol a hideg, halálosan kimerült vagy. Hálózsák. Megvizsgálod az erőhelyet. Jézusom. Tiszta és száraz, úgy érzed, mint a századok óta nem aludtál volna. Jó volna leheveredni és álomba merülni. You know, I feel as if I could sleep for days. Do you feel it? It's not quite right. Én is érzem, ébren kell maradnunk. Képtelen vagy ellenállni a fáradtság sziréndalának, bevaszkolod magad az egyik sátorba, és szinte azonnal mély álomba merülsz. I shall do it. Ja, hát ez nem. Miért vagyok ma igen? Tudom, mit csinálnak a sztáljai?